Van szerencsénk egy ilyen 48 voltos fatbike-hoz, ami számomra meglepően jól megy. Kínai keteles K800, mindjárt megnézzük, hogy milyen paraméterekkel rendelkezik, de amúgy megy, mint a disznó. Szép digit kijelzővel. És ezt 40-nel. Nagyon jól mozog. Jó. Főleg fent ott a felső részen meg terepen kifejezetten ilyen útibákat meg sem érzel rajta. Igen.